A dr. Palló Imre Művészeti Szakközépiskola diákjainak fellépésével kezdődött a vásár ünnepélyes megnyitója, majd Molnos Zoltán, a főszervező köszöntötte a jelenlevőket, elmondta, örömére szolgál, hogy a rendezvény Székelyudvarhelynek előnyére válik. A nehéz idők ellenére 11. alkalommal is itt tudunk állni, és egy olyan kiállítás, nemzetközi vásárt tudunk megnyitani, ami biztos vagyok, hogy Székelyudvarhely előnyére és hírnevére válik, hiszen köztudott, hogy ma számos expo azzal kínlódik, hogy kevesen vesznek részt rajta, félterem telik meg. Mi székelyudvarhelyiek büszkén mondhatjuk, hogy kiállítóinknak köszönhetően, azoknak a helyi vállalkozóknak, akik úgymond idén reményt próbálnak eladni városlakónak, egész országnak, egész településnek, mellettünk voltak, és ime ma meg tudjuk nyitani ezt a kiállítást. Az ünnepélyes megnyitón Bunta Levente polgármester is szólt a jelenlevőkhöz. Az előjáró elmondta, a székelység szorgos nép olyan, amely így próbál megélni. Ezt mutatja ez az expo is, hiszen ebben a válságos időkben is vannak szép számmal olyan vállalkozók, akik eljönnek szolgáltatásaikkal, termékeikkel és megpróbálnak fennmaradni. Én a város részéről azt látom, hogy a székelység, többször elmondtam itt, nem elsősorban kereskedő, hanem egy olyan nép, amelyik dolgozik, amelyik a tudásával, szorgalmával próbál megélni. Elmondtam számtalanszor, hogyha nem tanulunk meg kereskedni is, hogyha nem lesznek jó bankárjaink, közgazdászaink, jogászaink, akkor nehéz lesz a fellendülés. Hogyha nincsenek ilyen vásárok, akkor az árut, amit megtermelünk, talán nem lehet eladni, vagy nehezebb eladni. Antal István parlamenti képviselő Kelemen Hunor kulturális miniszter üzenetét hozta el. A sportcsarnok beltere mellett a környék is benépesült standokkal. A szerszámgépektől, a boroktól, a kerti gépekig és bútorokig minden megtalálható, természetesen a különböző automárkák bemutatója sem marad el. A második alkalommal megszervezett városnapok részét jelenti a tavaszi expo, ahol 60 standon kínálnak termékeket és szolgáltatásokat. Bemutatkozik a Góbé termékcsalád, ami az Udvarhelyi Kis- és Közepes Vállalkozások Szövetsége, valamint a Merkur Áruház közös kezdeményezése, amely hagyományos élelmiszeripari termékek népszerűsítését tűzte ki célul. A tavaszi vásár vasárnapig tart nyitva, látogatni naponta 10 és 19 óra között lehet.